Ebben a feladatban megvan adva az ábrán látható rúdszakasz, illetve a rúd egy keresztmetszete, amire jobbról nézzünk. A rúdra két igénybevétel hat, ahogy látszik is az ábrán, egy csavaró igénybevétel és egy húzó igénybevétel, egy húzás. Ezeknek a nagyságait meg is adta a feladat, viszont döntsük el, hogy ezeknek milyen az előjele. Tehát az MC és az N előjele milyen lesz. A csavaró igénybevételről tudjuk, hogyha a keresztmetszetből kifelé mutat, az a pozitív csavarás, ahogy látszik is ez a keresztmetszetbe befelé mutató csavaró nyomaték, vagyis ez negatív igénybevételnek fog megfelelni, azaz ez -1 kN lesz. Jó, nézzük az N-et, látszik az ábrán, hogy a keresztmetszetből kifelé mutat az F, vagyis húzni fogjuk ezt a rudat, az F erő húzni fogja, és tudjuk, hogy a keresztmetszetből kifelé mutató rúderő az a pozitív, tehát ez pozitív igénybevételnek fog megfelelni, méghozzá 120 kN lesz a nagysága. Ezeket rögtön váltsuk is át Newtonba, illetve Newton milliméterbe, majd ezekkel fogunk számolni. Tehát ez itt -1 kN/méter, ha átváltjuk Newton milliméterbe, az 1/16 Newton/milliméter lesz. 120 kN, az pedig 120/10³ Newton lesz. Tehát ez esetben összetett igénybevételről beszélhetünk, csavarás plusz húzásról. Ilyen esetben a feszültségi tenzor egy tetszőleges pontnak úgy fog kinézni, hogy ugye a húzásból egy σx feszültség fog föllépni, és a csavarásból pedig a csúsztató feszültségek egy tau yx, tau zx, és a szimmetria miatt egy tau xy, tau xz csúsztató feszültség koordináta lép föl. Tehát a keresztmetszetek különböző pontjaiban ezt a feszültségi tenzort megkapjuk a két igénybevétel szuperpozicionálásával. Következőben rajzoljuk meg a feszültségeloszlást a keresztmetszet y és z tengely mentén. Rajzoljuk be az igénybevételeket a keresztmetszetbe, ugye egy csavaró nyomatékunk lesz, ami negatív igénybevétel, vagyis a keresztmetszetbe befelé mutat, tehát ilyen irányú kell, hogy legyen. Ez lesz az MC csavaró nyomaték, és van még egy N rúderünk, amit nem tudunk berajzolni, ez igazából így kifelé mutatna a keresztmetszetből. Ezek után nézzük, hogy tudjuk kiszámolni a σx feszültség értékét a keresztmetszet különböző pontjaiban, ugye húzás nyomásnál ez egyszerűen N/A. Illetve a csavarásból származó tau yx-et, illetve tau zx-et, hogy tudjuk kiszámolni. A tau yx az egyenlő -mc/ip szorozva a z-vel, a tau zx az pedig egyenlő mc/ip szorozva az y-nal. Tehát ugye húzás nyomásra homogén feszültségállapot alakul ki, a csavarásra pedig ugye az y és z tengely mentén egy-egy lineáris feszültségeloszlást kell majd megrajzolnunk. Nézzük ezeket. Tehát szigma x tengely lesz egy tau, ugye ugyanolyan irányba veszem fel a tau zx tengelyt, mint a z tengelynek az iránya, tau zx, itt pedig olyan irányba veszem föl a tau yx-et, mint ahogy az y tengely mutat. Jó, pozitív húzásról beszélünk, tehát pozitív igénybevételről, ez esetben ugye a feszültség eloszlás az egy konstans függvény lesz, egy pozitív konstans függvény, mint az y, mind az z tengely mentén. Egyszer, és itt is pozitív.
Jó, nézzük a csúsztató feszültségeloszlásokat. Itt is egyszerű módszer, hogyha nézzük először, vegyünk föl segédegyeneseket, amik kiadják ugyanazt a nyomaték irányt, mint ami a csavaró nyomaték irány, ez esetben ezek így néznek ki. És ugye ezek akkor ugyanezt a nyomaték irányt adják vissza, és ezeknek a végpontjait képzeletbe összekötve, majd lemásolva ide és ide megkapjuk a két csúsztató feszültségeloszlást az Y és Z tengely mentén. Tehát akkor itt egy ilyet kapunk, itt pedig egy ilyen csúsztató feszültségeloszlást kapunk. Vagy a másik módszert, ha nézzük a képleteket, tehát ha nézzük a tau YX-et, ugye nálunk az MC csavaró igénybevétel negatív, tehát ez mínusz, IP pozitív, mínusz miatt ez az első tag, ez pozitív, vagyis azt jelenti, hogy pozitív Z-hez pozitív tau YX fog tartozni, mint itt, és negatív Z-hez negatív tau YX fog tartozni. Más összefüggést, ha nézzük, az MC nálunk negatív, az EP mindig pozitív, vagyis azt jelenti, hogy a mínusz Y koordinátájú helyekhez fog tartozni mínusz plusz tau ZX, tehát mint ugye itt, és pozitív Y-okhoz fog tartozni negatív tau ZX, mint ugye itt látható. Tudjuk, hogy ez a metszet és ez a metszet ugyanakkora, illetve itt is ez a metszet és ez a metszet ugyanakkora. Nem volt kérdés, de nézzük, hol vannak a veszélyes pontok. Ugye külön-külön húzás esetén az összes pont veszélyes lesz a keresztmetszeten, mivel homogén feszültségállapot alakul ki. Csavarás esetén pedig, ahogy itt látszik is, a külső pontok lesznek a veszélyesek. A kettő metszete értelemszerűen azt eredményező külső pont lesz a veszélyes. Tehát az összes külső pont lesz a veszélyes. Köztük a P pont is, amit a feladat azt mondta, hogy a P pont az itt van. Számítsuk ki a feszültségértékeket ebbe a P pontba. Tehát szigma X feszültség a P pontban az egyszerűen egyenlő N per A-val, azaz N per keresztmetszet területe, ami kis d négyzet pi per 4, bejettesítve az N az plusz 120×10 a harmadikon Newton, osztva a keresztmetszet átmérője, ez 50 mm a négyzeten szer pi per 4. Végeredményre azt kapjuk, hogy ez 61,1 megapaszkál. Tehát a P pontban a húzásból származó szigma X feszültség 61,1 megapaszkál, tehát igazából ezt a metszetet kaptuk itt meg, ez itt 61,1 megapaszkál, szintén ez a metszet is itt 61,1 megapaszkál. Menjünk tovább, nézzük a tau YX csúsztató feszültségeloszlást a P pontban, amit úgy tudunk kiszámolni, hogy mínusz MC per IP szorozva a Z P-vel, azaz mínusz MC per az IP keresztmetszet poláris másodrendű nyomatéka, vagy másképpen a keresztmetszet csavarással szembeni ellenállás a kör keresztmetszetnél, ez kis d a negyediken pi per 32, szorozva a P pontnak az Z koordinátája, ami nem lesz más, mint kis d per 2. Tovább egyenlő, mínusz, a csavaró nyomaték az mínusz 10 a
hatodikon Nm osztva a kis d, ez 50 a negyediken pi per 32, szorozva 50 per 2-vel. Végeredményre mínusz-mínusz miatt egy pozitív számot kapunk, méghozzá azt, hogy ez plusz 40,7 megapaszkál. megapaszkál, vagyis ez a metszet itt, amit kaptunk, ez itt 40,7 megapaszkál. Értelemszerűen akkor ez a metszet itt mínusz 40,7 megapaszkál lesz. Nézzük az utolsó, tau zx csúsztató feszültség koordinátát a P pontban, amit úgy tudunk kiszámolni, hogy mc per ip szorozva yp-vel, ami tovább egyenlő mc per ip szorozva a P pontnak az y koordinátája, ahogy itt látszik is, az 0. Tehát szorozva nullával, vagyis ennek a végeredménye 0 megapaszkál. Már ezt igazából le is olvashattuk volna az ábráról, ahogy látszik, a tau zx az itt 0 a P pontban. Jó, még csak megjegyzem, hogy ez a metszet, ugye megbeszéltük, hogy ezek a metszetek ugyanakkorák, tehát ez a metszet, ez itt szintén 40,7 lesz. 40,7 megapaszkál pozitív előjellel, ez a metszet pedig mínusz 40,7 megapaszkál negatív előjellel. Vagyis a P pont feszültségi tenzora az XYZ koordináta rendszerben az úgy néz ki, hogy ugye a tau zx az 0 lesz, a sigma x az 61,1 megapaszkál, tau yx ez 40,7 megapaszkál, tau zx 0, mivel van tau yx, ezért lesz tau xy is, ami 40,7 megapaszkál, és az összes többi feszültség koordináta ez nullával egyenlő. Tehát a P pont feszültségi tenzorának mátrixa így néz ki. Most nem kell ugye méreteznünk vagy ellenőriznünk, viszont ha szilárdságtanilag ellenőriznünk kéne a tartót, akkor ugye megbeszéltük, hogy az összes külső pont veszélyes, tehát a P pont is veszélyes. Viszont ez esetben melyik feszültség koordinátára végeznénk el az összehasonlítást a szigma megengedettel. Tehát ugye a szigma x-re, vagy mondjuk a tau yx-re. Tehát ilyen esetben általános feszültségi állapot esetén redukált feszültséget, vagy másképpen egyenértékű feszültséget kell számolnunk a feszültségi tenzor mátrixában lévő feszültségi koordinátákból. Ez a következőképpen néz ki, redukált feszültség Moore szerint. Két elméletet nézzük meg, a Moore elmélet, illetve Huber-Mindszenki féle redukált feszültséget. Tehát az alapösszefüggésünk ugyanaz, a redukált feszültség az egyenlő sigma x négyzet plusz bétászor tau yx négyzet a gyök alatt. Tehát mind a két esetben ugyanez az alapösszefüggésünk, viszont a béta tényező az más. Moore elmélet szerint a béta tényező értéke 4. Tehát ez gyakorlatilag egy állandó. A másik kettő feszültséget helyettesítsük vissza, tehát ez egyenlő lesz akkor 61,1 négyzet plusz 4-szer tau yx négyzet, ami 40,7 négyzet, és az egész a gyök alatt. Ez egyenlő 101,78 megapaszkál. Tehát ez a redukált feszültség a P pontban. Minden egyes pontban ki tudnánk számolni ezt a redukált feszültséget értelemszerűen. Nézzük ugyanezt a Huber-Mindszenki féle elmélet szerint. Ebben az esetben a béta tényező értéke 3. Helyettesítsünk vissza, tehát a redukált feszültség a P pontban az egyenlő sigma x négyzet plusz bétászor tau yx négyzet a gyök alatt, azaz 61,1 négyzet plusz, ilyen esetben Huber-Mindszenki elmélet szerint a béta 3, tehát 3-szor 40,7 négyzet, és az egész a gyök alatt.
Ez esetben a végeredmény 93,29 megapaszkál. Tehát ha szilárdságtanilag ellenőriznünk kéne a tartót, akkor vagy ezzel az értékkel kéne ellenőriznünk. Jó, és legvégül kérdés az alakváltozási tenzor a P pontban. Ezt az általános súlytörvénnyel tudjuk kiszámolni, ami úgy néz ki, tehát az AP alakváltozási tenzor mátrixát keressük, az egyenlő 1/2G szorozva FP mínusz nő per 1 plusz nő, szorozva F római 1, szorozva az egységmátrix. Az F római 1 a feszültségi tenzor első skalár invariánsa, ez nem más, mint a főátlóban lévő elemeknek az összege, tehát szigma x plusz szigma y plusz szigma z. Viszont a P pontban ugye jelen esetben a szigma y, szigma z az egyenlő nullával, tehát gyakorlatilag azt kapjuk, az egyenlő a szigma x-el, ami 61,1 megapaszkál. Jó, 1-2 alakváltozási koordinátát fölírok, az epsilon x-et, tehát az x irányú fajlagos nyúlás, ez 1/2-ször a nagy G, a csúsztató rugalmassági modulusz, amire 80 gigapaszkált adott meg a feladat, viszont mi megapaszkálba, milliméterbe, newtonba és megapaszkálba dolgozunk, tehát ezt a 80 gigapaszkált át kell váltanunk megapaszkálba, azaz szorozni kell még 10^3-onnal. Szorozva, itt szigma x-ünk van, azaz 61,1-ünk, mínusz a nő az 0,3 per 1 plusz 0,3, szorozva 61,1 megapaszkállal. Ez 2,86 × 10⁻⁴. Jó, fölírok még egy fajlagos nyúlást, az epsilon y-t mondjuk. Az epsilon y az 1/2G, vagyis 2×80×10⁻⁴, szorozva feszültségi tenzorunk mátrixából kivesszük az epsilon y, vagyis a 2-2-es helyen lévő elemet, ami gyakorlatilag a szigma y lenne, ami nálunk 0. Mínusz 0,3 per 1 plusz 0,3 szorozva a feszültségi tenzor első skalár invariánsa, ami 61,1 megapaszkál. Ez egyenlő mínusz 0,88 × 10⁻⁴. Jó, a harmadik epsilon z-t azt nem írom föl, tehát az irányú fajlagos nyúlást. Helyette fölírom az 2-szer gamma yx-et, amit úgy tudunk kiszámolni, hogy 1/2G szorozva tau yx-el mínusz 0. Azaz 1/2×80×10⁻⁴ szorozva a tau yx-el, ami 40,7 megapaszkál. És az egyenlő 2,544 × 10⁻⁴. Jó, fölírok még egy fajlagos szögtorzulást, 1-2 gamma zx-et, ami egyenlő 1/2G-szer tau zx mínusz 0. Ez egyenlő 1/2G-szer a tau zx nálunk 0, tehát gyakorlatilag 1/2G-szer 0, azaz 0. És ugyanígy nullát kapnánk az 1-2 gamma yz-re is, mivel tau yz a P pontban az 0. Tehát a vizsgált P pont feszültségi tenzorának mátrixa az úgy néz ki, hogy szigma x, tau xy 0, tau yx 0, 0, 0, 0, amire azt kaptuk, hogy ez 61,1, ez pedig 40,7 megapaszkál, ez is itt 40,7 megapaszkál. És a P pont alakváltozás tenzorának mátrixa pedig úgy néz ki, hogy epsilon x, epsilon y, epsilon z, tehát van mind a három irányú fajlagos nyúlás,
és 1/2 gamma xy, 1/2 gamma yx. Fajlagos szögtorzulás szerepel még a feszültségi tázor mátrixában, az összes többi alakváltozási koordináta az 0. Beértesítve a kiszámolt értékeket, ez egyenlő 2,86, az epsilon-x, az 1/2 gamma xy, ez 2,544, ez is 2,544, az epsilon y, ez mínusz 0,88, 0, 0, és az epsilon z, az is mínusz 0,88 szor 10 a mínusz negyediken. Tehát minden egyes alakváltozási koordináta még meg van szorozva 10 a mínusz negyedikennel.